Sziasztok! Megnézzük, hogy mit üzen a jövőbeni éned erre a mostani időszakra. Most indultunk el az elengedés, a lezárások időszakába. Minden évben ilyenkor van, minden évben ilyenkor van arra a legtámogatóbb energia, hogy befejezzünk dolgokat, meg átértékeljük magunkban az életünk alakulását, és van, aminek a végére pontot tegyünk. Támogató energiák itt vannak, de most megkérdezzük egy évvel későbbi énedet, hogy vajon melyik az a döntés, amelyik most célra vezető lenne. Illetve, ha valami döntöttél, akkor az tulajdonképpen kiderült-e, hogy jó lett-e, nem lett-e. Ez mindenképpen ennek a segítésére szolgálna ez a videó, úgyhogy remélem, hogy sokótokat fog ezt tetszeni és rezonálni. És 3 csoport van, azért, mert hogy sokan nézitek, és több lehetőség legyen. Az első csoport a gránát, a második a turmalin, és a harmadik az ahát. 3 különböző kártya hozzá, és fogjunk is bele, akik az első csoportot választották. Számukra megnézzük, hogy mit üzen a jövőbeli éned. Az első csoportot választóknak mit üzen a jövőbeli én? Mi az, ami most jó lenne, ha tudnál, de nem tudsz, vagy nem jól gondolsz, vagy ő másképp látja. Szóval az első csoportot választók számára mit üzen a jövőbeli énjük, hogy mit csináljanak? Mit csináljanak? Mit üzen a jövőbeli én? Számotokra kijött a kelyhek hercege, a nyerességlapja, a kardok hercege, a főpap és a gazdagság. Ez nagyon érdekes, mert a nyerességlapja az a korongok 9-ese, a gazdagság lapja pedig a korongok 10-ese. És itt van a kardok hercege és a kelyhek hercege is. Vagyis én ebből azt gondolom, hogy az a legfőbb tanács, hogy ne kapkodjál, vagy legalábbis ne rohanjál sehova. Végképp ne rohanjál az anyagi gazdagságot ígérő választás felé. Sokkal inkább azt gondolom, hogy a középpontban a kardok hercege áll, hogy próbáld aprólékosan elemezni a jelenlegi szituációdat, amiben most a döntésképtelenséged van, illetve amiben tanácstalan vagy, és hallgassál a belső megérzésedre. A főpappal itt határozottan az intuíciót, a tudatalattinknak a meghallgatását érzékelem, és itt kifejezetten azt gondolom, hogy a számotokra a tanács az, hogy lehet, hogy az érzelmeid azok áttanácsolnának, de mielőtt így hallgatsz rá, előtte gondold át. És mindenképpen nagy a tét. Azt is látom, azt is érzékelem itt a korongok 9-eséből és 10-eséből, hogy te nem egy kis döntéshelyzetben vagy, hanem sokkal nagyobban egy jelentős
lezárás, egy jelentős változtatás előtt állsz. És pont ezért lényeges az, hogy érzéseidet és a gondolataidat is jól érezd és gondold át, de van egy harmadik, az a megérzésnek mondott valami, a belső hang, amit itt a főpap jelöl, hogy ülj le egy kicsit, mélyedj el magadban, és hallgass meg, hogy ő mit mond. Mert mondja. És valószínűleg a jövőbeli éned is azért mondja ezt a tanácsot, mert ő hallotta ezt a belső hangot, hallotta az intuíciót, és nem azt döntötte. És most itt határozottan arra kér, hogy hallgass meg, és úgy döntsél, hogy hogy mindent vegyél figyelembe, és ne csak az anyagi javaknak a gyarapodását, azt vedd figyelembe, hanem minden mást is. És hogy még segítsek valamit, hogyha ilyen döntési helyzetben vagy, akkor hoztam egy olyan kártyát, amit nagyon-nagyon nem szoktam használni. Ez ilyen nagyon különleges helyen tartom. De most arra fogjuk használni, ez a Visconti aranytaró, és arra fogjuk használni, hogy kihúzok egy lapot, és te pedig gondolj egy kérdésre, és akkor meglátjuk, hogy mit fog válaszolni a lap. Jó? Tehát, hogy milyen válasz érkezik. Na, lássuk. Ez amúgy is ilyen nagy, tehát ezt csak így lehet húzni, tehát jól gondold végig a kérdésed, és lássuk, hogy igen vagy nem, illetve miről beszél majd ez a lap számodra a te eldöntendő kérdésedben. Mi a válasz? Lássuk. És meg is érkezett. Látod? Ő a kardok apródja, és arról beszél ez a lap, hogy mentálisan, tehát agyban, ésszel meglehetősen kockázatvállaló személy vagy. Ugyanakkor éles látó is. Észreveszed az apró, diszkrét, másoknak fel sem tűnő jeleket, de az a helyzet, hogy nem mindig veszed észre azt, hogy például egy konfliktust hogyan hozol létre a szavaiddal, a tetteiddel, és itt most ez a lap erre hívja fel a figyelmet, hogy bár nagyon okos vagy, nagyon jó megfigyeléseid vannak, legyél résen, mert akár konfliktus is keveredhet abból, amit gondolsz, vagy amit tervezel. Úgyhogy ez volt most az egyes csoportok számára, választók számára a tanács. Úgy látom, hogy közben elaludt a mécses. Pedig megint itt van, hogy majdnem tele van teljesen, és megint nem akart végigégni, úgyhogy gyújtunk egy másikat. Jó. És akkor megnézzük a második csoportot választóknak, mit mutatnak a lapok arról, hogy mit üzen az 1 évvel idősebb énje. Mit üzen, mire legyen a 2-es csoportot választók, mire figyeljenek, mi az a fontos, amit jó lenne, ha észrevennének most, és nem egy
későbbi időpontban jönnétek rá. Az egész paklit nem fordítottam meg. A számotokra érkezett az érmék hármasa, a diadal szekére, kelyhek ásza, a kelyhek kilencese és a botok hetese. Ez egy csodás üzenet. Azt hiszem, hogy a ti esetetekben arról van szó, hogy így röviden, hogy figyeljetek oda arra, hogy a hátatokra, tehát hátulra is figyeljetek, és ne csak előre. Tehát összességében azt gondolom, hogy ez a legfőbb üzenete ennek a lapoknak, mert itt arról lehet szó, hogy egy együttműködésre készültök valakivel, akivel érzelmileg is érintettek vagytok. És nekem arról beszélnek itt most az üzenet alapok is, hogy ehhez meg is fog érkezni az az égi ajándék, az az érzelmi lendület, ami ezt az együttműködést támogatni fogja, és meg is valósul belőle a kelyhek 9-es állapot, ugye, ami számomra a legjobb állapot. De a végére mégiscsak beérkezett egy botok hetese, ami arra figyelmeztet, hogy töké jól fognak alakulni a dolgok. Szinte azt mondanám, hogy nincs is különösebb teendőtök, és mégis. És mégis van, mert ez olyan szépen alakulnak a dolgok, hogy közben végtelenül hagyjátok magatokat. És a botok hetesével erre figyelmeztet, hogy ne hagyjátok végtelenül akármilyen pici dologról is legyen szó, vagy akármilyen biztosnak látszó dologról is legyen szó, ne higgyétek azt, hogy tényleg mindig mindenki 100%-osan csak a jót akarja, és hogy ha még úgy is látszik, akkor se higgyétek el. És én itt ebből ezt érzem, hogy mindegy, hogy úgy látszik, hogy ez így tökéletesen jó, akkor se higgyétek el mindenkinek. Legyen egy szemernyi picike kétség bennetek, amivel meg tudjátok védeni magatokat. És itt a kelyhek ászával azt mutatja nekem a lap, hogy tényleg egy nagyon boldog, örömteli lehetőség érkezik, bár nem lesz egy olyan nagyon kapkodós, tehát, hogy nem gyorsan fog jönni, hiszen ezek a szfinxek azok hát eléggé nehezen mozdulnak, hogy fogalmazzunk így. Lehetséges, hogy itt is van valamiféle döntés, hiszen azok is két irányba indulnának, de mindegy, hogy melyikbe indulsz el tulajdonképpen, legalábbis nekem ezt mondják most, hogy mindegy, hogy merre indulsz el, jó helyre fogsz érni, csak kérlek, ne bízzál feltétel nélkül, naívan, bárkiben, akárkiben, mindenkiben, mert az visszaüthet. Jó, azért ebből nem gondolom, hogy túl sokkal kellene ragoznom, tehát ez egy nagyon egyértelműen szép üzenet. És az első csoportnál is csináltam olyat, hogy kérdést, tegyél fel magadban egy kérdést, légy szíves, hogy ami ezzel kapcsolatosan most itt foglalkoztat. És megmutatom, ez a Visconti aranytaró, amit nagyon-nagyon ritkán használok.
nem tudom miért. Egyrészt azért, mert a mérete olyan, de másrészt pedig nem tudom miért, de olyan különlegesnek tartom. És most ebből fogok számotokra húzni egy lapot, a kérdésetekre választ, keresve, hogy mit tanácsol így ezen keresztül a bennetek megfogalmazódó kérdésre, milyen válasz érkezik itt ebből mi az, amit ő tudjon a kérdésével kapcsolatosan, mi az, amit a kettes csoport tudjon a kérdésével kapcsolatosan. Ezt kérném szépen, erre kérnék most. És kijött nektek a botok kettese. A botok kettese arról beszél ebben a csomagban, hogy nagyon okosan, nagyon éretten, energikusan és optimistán tudtok, kitartással és kemény munkával tudtok előre jutni, és ennek köszönhetően el is éritek a céljaitokat, és nagyon jól alátámasztja mindez ezeket a lapokat. Tehát nem is tud hozzátenni pluszba ez sem, mint ami itt van, hogy okosan, ahogy eddig is, amilyen következetesen, amilyen kitartóan és keményen tudtak egyébként is dolgozni a céljaitokon, ez most is legyen így, és ez így pont jó lesz, hogyha ezt így megvalósítjátok, és pont jó lesz. Tehát igen. Hogyha ilyen igen vagy nem kérdést tettetek fel, akkor azt jelenti, hogy igen, ez így jó lesz, jól fog sikerülni. Hát köszönöm szépen, hogy itt voltál, és megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és lássuk akkor a harmadik csoportot. Választóknak mit mondanak a lapok, mi az, amit a 3-as csoportot választóknak jó, ha tudnak, mi az, amit ő nekik üzen az egy évvel öregebb énjük a jelenlegi szituációjukkal kapcsolatosan, mire hívja fel a figyelmet a 3-as csoportot választóknál. Mi az, amire felhívja a figyelmet? Mi az, amire felhívja a jövőbeli énetek a figyelmeteket? És kijött itt a lovas, a könyv, a hajó, a kereszt és a torony vagya. Igen. Még egyet kérnénk szépen a hajóra, hogy hová, merre visz ez a hajó. Ó. És még egyet a rókára. Jó. Tehát itt kijött rá a róka és a lóhere. Vagyis jelenleg olyan szituációban lehettek, ahol azon dilemmáztok, hogy elinduljatok-e valamerre, vagy inkább ott maradjatok. Tehát ez kifejezetten lezárjatok-e egy dolgot, egy kapcsolatot, egy szakaszt az életetekben, vagy ne. És itt van a nyitott könyv, amelyik azt mutatja, hogy érdemes lenne beleolvasni életetek könyvébe, mindabba, amit eddig megtapasztaltatok, amit eddig megéltetek. Érdemes lenne végignézni visszafele, hogy mit csináltatok, és hogyan történtek a dolgok. És ha megindultok, mert a hajó azt mutatja, akkor az is mindenképpen egy sorsszerű megindulás lesz. Nem teljesen tiszta, mert a rókával és a lóherével én azt érzem, hogy nem lesz teljesen nyílt lapokkal játszó dolog, tehát nem lesz teljesen őszinte, nem mondtok el mindent, de
mégis úgy tűnik, hogy ez azért így kvázi meg van írva, és ennek így kell történnie, és lehet, hogy úgy tűnik pillanatnyilag, hogy ez egy toronyhoz, egy bezárkózáshoz, egy börtönhöz vezet, de abban az esetben, amikor ez így meg van írva, itt van a kereszt, itt van a könyv, akkor ez egy olyan bezárkózást jelöl, amire szükségetek van ahhoz, hogy magatokban helyére tudjátok tenni az életetek nagy kérdéseit, és mindezt, amit hát gondoltok most, és mi az, amit gondolnatok kellene. Na, és akkor ez a lényeg, hogy a tanácsnak a lényege, hogy ha most le kell zárni valamit, akkor valószínűleg célszerű lenne lezárni, és megindulni végre, és magatokba mélyedni, belépni ebbe a toronyba, belépni abba a kis magánzárkátokba, ahol végig tudjátok nézni, mint mondtam, életetek eseményeit, és annak megfelelően hát változtatni dolgaitokon. Határozottan ezt érzem, de meglátjuk, hogy mi más van még, amit későbbi önmagatok tud ebben nektek segíteni. Hoztam még egy ilyet, ez a Visconti tarónak, aranytarónak a kártyái, ilyen hatalmas nagy, ilyen nagy a kezemtől, sokkal nagyobb, nem is nagyon tudom megkeverni. Ezt így ezért nem is nagyon szoktam használni, nem csak ezért, hanem egyébként is. Ez valahogy ilyen különleges számomra. De most ebből fogunk húzni egyet, fogok húzni egyet, méghozzá azzal a kérdéssel, hogy a 3-as csoport számára mi az, amit jelenleg tudni kellene. És most azt kérem, hogy tegyetek fel magatokban egy kérdést. Bármivel kapcsolatosan, vagy jelenleg úgy értem, hogy bármivel, hogy ami jelenleg foglalkoztat benneteket, azzal a élethelyzettel kapcsolatban. És akkor most azt kérdezzük ettől a kártyáktól, vagyis hát a jövőbeli énettől, hogy ezen a kártyákon keresztül mondja meg azt, hogy mi az, ami a legjobb ezzel a kérdéssel kapcsolatosan, a legjobb válasz, ami a leginkább segít benneteket a kérdésetekkel kapcsolatosan. Jó, tehát akkor nem. Ő lesz az. Úgy. És meg is érkezett. Látjátok, milyen szép? Nagyon. És ez nem más, mint az erőlapja. Ezen a lapon, vagy ebben a taróban az erő az úgy nyilvánul meg, hogy ő itt Herkules. Ő pedig az oroszlán, aki a felfogalkodott egót szimbolizálja. Aki mindenek fölé helyezi a hírnevet és a vagyont. Viszont Herkulesnek az erejét, az pedig az adja, hogy a szívével tudja legyőzni ezt az oroszlánt. Vagyis, hogy az Herkules ereje abban áll, hogy a hatalomvágyhoz, az anyag birtoklásához, ennek a megfékezéséhez a szíven átvezet az út. Azt jelenti, hogy önfegyelemmel, elszántsággal
és időnként testi erővel is le lehet győzni azt a vágyat, ami a földi, az anyagi javak birtoklását mindenek fölé helyezi. És lehetséges, hogy ez most azért jött így összhangban ezzel a toronnyal, ahol vissza kell vonulni, hogy hasonló témában kell elgondolkodnotok. Nem tudom, hogy miről szól a kérdésetek, de minden esetre ez a lap azt mutatja, hogy a szívetekkel lássatok, mert ugye tudjuk, hogy jól csak a szívével lát az ember. És remélem, hogy ez sokatoknak segít, vagy legalábbis segít abban a szituációban, amiben vagytok, és segít abban, hogy eldöntsétek, hogy mi az, ami jelen helyzetetekben célra vezető volna. És köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm, ha lájkoltok, feliratkoztok. Mindenkinek minden jót kívánok, úgyhogy sziasztok!